Most már ült, kezével eltapadt a szemét, és már nem próbálta megérteni, nem próbálta kitalálni, hanem csak látni szeretett volna valamit. Az, hogy miképpen kellene lennie, de megint csak pofákat látott. Stex, üvegek, romhalmok, ezek egykor emberek voltak, számoszlopok. Tudta, hogy mindezt meg kell semmisíteni, de úgy érezte, ha elpusztítják mindezt, akkor semmi nem marad, csak a puszta föld. Tehetetlenségében és kétségbeesésében ismét hátra akar dőlni, hátra akarta vetni a fejét, ehelyett azonban feltápászkodott. Gépiesen lerázta nadrágjáról a port, és megindult lefelé a kőbányában. A nap forrón perzselt, vörös foltok húztak a szem előtt, a kőbánya mélyén a levegő rebegett, és ebben a rebegésben úgy láttam, mintha a gömb egy helyben táncolt volna, akár egy bója a hullámot. Elébred az exkavátor merítővödre mellett, dabonásra magasabbra emelte a lábát, hogy ne lépjen a fekete pacákra, akik valaha emberek voltak, majd belesüppedve a porhanyos talajba a kőfejtésen át oda vánszorgott a táncol és villogó köpöl. Veríték borított el, hulladozott a forróságban, az ugyanakkor fagyos remegés, fogta el vadul remeget, mint a másnapos lett volna, fogai között ízetlen krétaforra fogott. De már nem is próbált gondolkodni. Aztán kétségbe esett, ismételgette akár egy imád. Állatban. Lát, állatban. Nincsenek szavai. Nem tanítottak meg rájuk. Képtelen vagyok gondolkodni, ezek a piszkok nem engedték, hogy megtanuljak gondolkodni. Azonban valóban ilyen vagy. Mindenható, és minden tudó, mindent megért. Tégy mindent a helyét. Nézd fel a lelket. Tudom, ott van, amire neked szükség. Kell, hogy legyen. Hiszen a lelkem soha senkinek nem adta. A lelkem az enyém. Emberi lélek. Húzd ki belőle azt, amit én akarok. Hiszen lehetetlen, hogy rosszat akar. Legyen átkozó minden. Szerintem gyermetek szavakon kívül semmi más nem tudok kívülni. Boldogság mindenkinek ingyen, és senki nem maradjon meg. Komarovó, 1971. február-november.